Híres gondolkodók. Sigmund Freud. Kétségtelen, hogy Freud zseni volt. Körülnézett a világban, és kegyetlen birodalmakat, közelgő világháborút látott, valamint azt, hogy milliókat szippantanak be a lelketlen gyárak, mire így szólt. Minden bajunkat az okozza, hogy az anyánkkal akarunk hálni. De amikor azt mondta, hogy a nemi ösztöneink felelősek a gondjainkért, jó nyomon járt. Egyszer egy kocsmában hallottam egy olyan dalt, amely bizonyára lenyűgözte volna Freudot. Egy egész rögbiklub felállt az asztalra, és végig énekelték az ABC-t, mégpedig úgy, hogy minden betű mellé mondtak egy szexhez kapcsolódó szót. Valahogy így. A mint anus, B mint praner. A nehéz betűknél pedig ilyesmit énekeltek. R mint ráncos giliszta, X mint xilofon a hátsódba. Az az ember, aki felderítette, mi okozza ezeket a kínokat, Bécsben dolgozott. Manapság a legtöbb embernek Freudról azok jutnak eszébe, akik komoly összegeket számláznak azért, hogy olyan problémákon töprengjenek, mint például a macskám halála óta képtelen vagyok lekvárt enni. Bezzeg azok, akik valódi gondokkal küszködnek, nem vacakolnak ilyesmivel. Mit mondana egy pszichoanalitikus például egy iraki földművesnek? Tehát, amikor palotát kellett építenie Saddamnak, és aztán éheztek, majd rakéta csapódott a házukba, keltette ez önben bármilyen feszültséget? Freud legnagyobb teljesítménye az volt, hogy rájött, az elme a természettudomány szabályait követi. Lehet, hogy ez ma már nem tűnik nagy ügynek, de ahogyan Kopernikusz a bolygókat, Darwin pedig a fajokat mentesítette Istentől, Freud az elmével tette ugyanezt. Az az elmélete, hogy az embereket a nemi ösztön vezérli, felháborította a közvéleményt, hiszen akkoriban a szex tabu volt. Sokan még az asztallábakat is befették, mert provokatívnak gondolták. Freud nézetei nem csak a kortársai felfogását előzték meg, hanem az utána jövő generációkét is. Egy 1962-es szexuális felvilágosító könyv szerint a nők számára a szex olyan, mint a naplementében gyönyörködni. Tehát, ha egy nő szex közben azt mondja, hogy ó, innen látszik a szabadságszobor, azt nyugodtan vegyük bóknak. Freud 1856-ban született az akkori osztrák birodalom területén lévő Freibergben. 4 éves volt, amikor a család Bécsbe költözött, ahol éppen akkor engedélyezték, hogy zsidóknak tulajdonuk lehessen, valamint orvosi, illetve jogi pályára léphessenek. 8 éves korára folyékonyan olvasott héberül, latinul, görögül, franciául és angolul. A családjától külön étkezett, hogy közben is tudjon tanulni, és amikor panaszkodott, hogy zavarja a nővére zongorázása, a szülei eladták a zongorát. Valószínűleg minden idők legidegesítőbb kisöccse lehetett. A testvérei biztosan utálták, és amikor bosszút akart állni, árulkodott. Anya, Nóra bántott, mert irigyli a péniszemet. Idegsebészként végzett az egyetemen, de a mentális betegekhez való korabeli hozzáállást jól tükrözi Samuel Tuke véleménye, aki szerint még csak beszélni sem érdemes velük. Képtelenség értelmesen beszélni velük a halucinációikról. Az orvosi egyetem után Párizsban tanult Jean-Martin Charcotnál, aki hipnózist alkalmazott, hogy bebizonyítsa, az érzelmi traumák valódi fizikai fájdalmat képesek kiváltani. Freud szerint Charcot munkássága visszaállította munkánk méltóságát. Az idegbetegekkel szembeni lenéző magatartás fokozatosan változik. Tehát Freud radikalizmusát más gondolkodók inspirálták. Ugyanakkor alkalmazkodott korának erkölcsi felfogásához. Például nem engedte el korcsolyázni a barátnőjét, Mártát, nehogy belekaroljon egy férfima. A jegyességük 5 éve alatt 900 levelet írt neki. Az egyikben bocsánatot kért, amiért az előző levelében túl nyíltan említette meg a lány lábait. Ha ez volt a legszenvedélyesebb levél, milyen lehetett a többi? Drága szeretett Mártám, most, hogy itt a tavasz, megkaptuk a negyedévi gázszámlát, amit mellékelek megtekintésre. Szeretettel, Zigmund.
Úgy gondolta, minden betegségre jó, és kísérletképpen barátjának, Ernst von Fleisch-Marxovnak kezdte adni, akinek állandó fájdalmai voltak, és emiatt morfiumfüggővé vált. Később gyomor problémákkal küszködő betegeknek is felírta. Majd Mártának is, hogy megerősödj és kipirulj. Majd ő is használni kezdte. Így írt Mártának. Esküszöm, hercegném, hogy bele fogsz pirulni csókjaimba, és alaposan felhízlallak. És ha tiszteletlen leszel, majd meglátjuk, ki az erősebb. Egy gyenge kislány, aki alig eszik, vagy egy nagy és erős férfi, akinek kokainnal van tele a teste. Értekezést írt a kokain nagyszerűségéről, azt állítva, hogy nem okoz függőséget és nem kelt sóvárgást. De elismerte, hogy a kokaintól beszédesebb leszek. Rendben, ott találkozunk. Később Freud rádöbbent, hogy függővé vált, és hogy a barátja Fleisch már nem csak morfium, hanem kokainfüggő is volt. Szerencse, hogy nem jutott eszébe a crack. Körülbelül ezzel egy időben kezdte el érdekelni barátja Breuer egyik páciensének, Bertának az esete, aki állandóan azt hitte, hogy a karja kígyóvá változik. Breuer fejét pedig koponyának látta. Breuer úgy találta, hogy pusztán beszélgetéssel javulást ért el nála. Berta például képtelen volt lenyelni a vizet, de egy Breuerrel való beszélgetés során eszébe jutott, mennyire undorodott, amikor látta, amint egy barátja kutyája a vizes pohárból ivott. Ezután a beszélgetés után újra tudott inni. Talán ez a magyarázat az én esetemre is. Lehet, hogy egy barátom kutyája leszarta Ben Eltont. Freud 30 éves korában 2 esemény történt, amely kihatott egész további életére. Elvette Mártát, és beszédet tartott a Bécsi Orvosok Társaságának a hisztériáról. Szilárdan hitte, hogy az elme nem egységes, hanem tudatos és tudattalan részből áll, melyek konfliktusba kerülhetnek egymással. Ez igen ijesztően hangzott, mert azt jelentette, hogy az elme a saját törvényei szerint működik, és magától elromolhat mindenféle külső behatás, például ütés nélkül. Freud azt állította, hogy ha a tudattalanunkban traumatikus emlékek is vannak, azok akadályozhatják a tudatos elme működését. Erre az egyik gyógymód a beszélgetés. Freud szerint, ha a pácienst hagyják beszélni, végül magától megtalálja a probléma forrását. Ebben az volt a legijesztőbb, hogy azt sugallta, a férfiaknak is lehetnek mentális problémáik. Ennyire futottam az időnkből. Dr. Sigmund Freud kíván Bécsnek jó éjszakát és jó mentális egészséget. Nem sokkal később arra a következtetésre jutott, hogy a legfőbb tudattalan zavaró dolog a szex. Ehhez egy nőgyógyász barátja is hozzájárult, aki úgy tartotta, hogy az egyetlen hatásos gyógyszer az ideges nők számára egy normál pénisz, rendszeresen. Milyen orvos az ilyen? Csak egy enyhe fülgyulladás. Hátsó behatolást írok fel, naponta 3-szor étkezés után, és ha 2 héten belül nem tisztul ki, kipróbálunk valami erősebbet. Néhány furcsa következtetése ellenére Freud elmélete átformálta az elmével kapcsolatos elképzeléseinket. Az elme működése kicsit hasonlít a számítógépre. A tudatos rész itt van a képernyőn, vagyis könnyű hozzáférni. A tudat előttes olyasmi, ami a nyelvünk hegyén van. Tudjuk, hogy ott van, de nehéz megtalálni. Egy kicsit olyan, mint a lomtárban lévő dokumentumok. A tudattalan pedig olyan mélyen el van temetve, hogy talán nem is tudjuk, hogy ott van. És csak szakember, azaz egy furcsa rendszergazda segítségével tudjuk előhívni. Annak ellenére, hogy a tudattalan mélyen el van rejtve, befolyásolhatja a tudatot, amely szintén egy kicsit olyan, mint a számítógép. Ha véletlenül rossz helyre kattintunk, teljesen megzavarodik. Freud arra a következtetésre jutott, hogy a neurotikusokat ért trauma mélyen el van rejtve a tudattalamban. Azonban egyre több páciense mutatta a neurózis jeleit, és kételkedni kezdett, mert képtelenség, hogy mindegyiket zaklatták gyerekkorában. Egyik testvérénél is neurózis diagnosztizáltak, tehát ha a szexuális zaklatás teóriája helyes volt, akkor őket is zaklatták. Ráadásul Freud maga is kezdett becsavarodni. Meggyőződése volt, hogy bizonyos számok követik. Amikor az új telefonszáma 14362 lett,
biztos volt benne, hogy ez azt jelenti, 62 évesen fog meghalni. Csak olyan szállodába volt hajlandó menni, aminek kevesebb, mint 62 szobája volt, nehogy a 62-es szobát kapja. Egyszer a 31-est kapta, amitől szintén hisztérikus lett. Amikor befejezte Álomfejtés című könyvét, azt írta Fleischnak, hogy... A javítgatásoktól csak erőltetett lesz, úgyhogy 2467 hiba lesz benne. Freudot megelőzően a legtöbb társadalomban az álmokat vagy isteni üzenetnek tartották, mint például József álmát a 7 szűk esztendőről, vagy pedig értelmetlen badarságnak. Néhány filozófus megpróbált rájönni az álmok funkciójára. Robert felvetette, hogy az elme így törli a felesleges információkat, mintha csak felszabadítana néhány megabájtnyi helyet. Freud azonban a tudattalanról szóló elméleteit egy teljesen új gondolkodásmód kifejlesztésére használta. Szerinte a tudattalanunk tartalmazza a vágyainkat és az ösztöneinket, és alvás közben ellazul az ezeket elnyomó mechanizmus, így kikerülhetnek a tudattalamból és álomformájában jelennek meg. Az elnyomó mechanizmus azonban nem szűnik meg teljesen, ezért ahelyett, hogy tisztán látnánk vágyainkat, hétköznapi apróságokra kivetítve látjuk őket. De... Az álomban semmi sem, mondta Freud, jelentéktelen. Minden okkal van ott. És habár jelentéktelennek látszik, valamely mély vágyat jelez, amely többnyire, bármilyen meglepő is, a nemi vággyal kapcsolatos. Az álomban péniszt jelenthet a bot, a kés, esernyő, kalapács, női kalap, körömreszelő és a nyakkendő. A szoba lehet nő, a szekrény anyaméh, a tájkép nemi szerv, a kopasság kasztráció, a lépcsőn fellejárkálás pedig szex. Az álomban szinte a szex az egyetlen, ami nem jelent szexet. Folyton azt álmodom, hogy Albert herceg gyömöszöl egy matracon. Szerintem ez csak azt jelenti, hogy imádja a süteményt. Az elméletének alapja zseniálisnak tűnik, és az új módszerrel kispekulálta, hogy például azok az álmok, amelyekben nem tudunk elmenekülni, az akaratok konfliktusát jelzi. Csak az volt a gond, hogy megpróbált minden álomnak értelmet adni. Egyszer ezt írta. Álmomban egy hajón utaztam, a következő állomás Hirsing volt, az utána következő pedig Fleiss, ami a barátom neve. Hirsing viszont az angol hearsay, azaz pletyka szóra emlékeztet, ami eszembe juttat egy rágalmazó törpéről szóló verset. Ha az utolsó szótagot a Fleiss mögé teszem, a Fleissing szót kapom, ami úgy hangzik, mint a Vlissingen, amelynek kikötőjébe a bátyám érkezik, amikor meglátogat minket. Vlissingen angol neve Flushing, ami az angol blushing, azaz elpirul szóra rímel, tehát az álom valójában arról a nőről szól, akit extrém pirulás miatt kezelek. Arról álmodom, hogy egy nap... A freudisták imádják az álomfejtést. Theodor Reik például úgy gondolta, hogy egyik páciense, aki állandóan azt álmodta, félek a kutyától, angolul dog, tudat alatt Istentől, angolul God félt. Tehát a tudattalanunk nem csak ijesztő képeket vetít, hanem még anagrammákat is gyárt. Zagyva pénz is. Jó ajándék lehet anyák napjára. Minden esetre le a kalappal a tudattalanunk teljesítménye előtt, hiszen minden éjjel több órányi műsort ad. Nem hibáztathatjuk, ha időnként csal egy kicsit és ismétlést kapunk. Időnként ugyanis bizonyos szempontból tényleg ismétel, mondjuk visszavisz minket az általános iskolába. Freud szerint minden álom vágyaink beteljesítésére szolgál, és nem létezik nyugtalan álom, mert a nyugtalanság a nemi vágy jele. Tehát, ha a vezetői vizsgánk előtt éjjel azt álmodjuk, hogy megbukunk, Freud azt mondaná: Kipufogócső, sebességváltó, benzintank, a kressz azt jelenti kőkemény, rázós, eszméletlen szex. Freud arra is rájött, hogy a tudattalan más módokon is elő tud bukkanni, különösen nyelvbotlás útján. Tegyük fel, hogy erre sétálok a televíziós központ környékén, és Chris Moyesba botlom. Azt akarom mondani, hogy hello Chris, hogy megy a műsorod? Ehelyett ezt mondom, hogy ki a fene adott neked műsort, te ostoba dagad barom?
Anélkül, hogy tudnám, éppen freudi elszólást követtem el. Ami ezután következett, azt szinte lehetetlen eltúlozni. Freud 1900-ban azt írta, hogy már gyermekkorunkban a nemi késztetések alakítanak minket. Több fejlődési szakaszon megyünk keresztül. Az orális szakaszban szopni vágyunk, míg az anális szakaszban megtanuljuk kontrollálni a beleinket, és végül a fallikus szakasz jön. Freud szerint, ha megrekedünk az anális szakaszban, kényszeressé válhatunk. Néhány freudista szerint az anális fixáció jele, ha a lemezeinket ABC sorrendben tartjuk. De ez biztos függ attól is, mennyi lemezünk van. Ha állandóan ellenőrizgetjük, hogy ABC sorrendben van-e a két lemezünk, az nyilván nem normális. Nekem viszont kb. 2000 lemezem van, és azt hittem, azért tartom őket ABC rendben, hogy könnyen megtaláljam, amit keresek, de ezek szerint baj van az alfelemmel. A fallikus szakasz elmélete elég nyugtalanító, mert a modern világban tabu a gyerekeket kapcsolatba hozni a szexualitással. Freud szerint 3 éves korunkra megismerjük a genitáliáinkat, és rájövünk, hogy milyen jó megérinteni őket. Aztán, ha egy kisfiú meglátja az anyukáját, vagy egy kislányt meztelenül, rájön, hogy nem mindenkinek van pénisze, és ez megzavarja. Azt hiszem, gyerekkorunkban fel sem merül bennünk, hogy másoknak nem ugyanaz van, mint nekünk, és amikor rájövünk, az elég felkavaró. Ilyen eset volt, amikor a kisfiam átment egy barátjához, és ott nem volt Cartoon Network. Freud szerint a fallikus szakasz 6-7 éves korunkig tart, majd a pubertásig nyugalom van, amikor is visszatérnek a vágyak, és a nemiség teljes erővel átveszi az irányítást. Én például megszállottan szerelmes voltam Debbie Harrybe, Anna Fordba, Chris Evertbe, Polly Styrene punk énekesnőbe, Cheryl Jacksonba a 4-ből, Antia Redfernbe, Suziba a Coronation Streetből, Linda Crumbba, aki lakókocsiban élt, és Björn Borgba hátulról. A tudattalannal kapcsolatos elképzelései hatására Freudnak új elmélete támadt. Úgy gondolta, nem azért vagyunk hajlamosak a neurózisra, mert gyerekkorunkban szexuálisan zaklattak minket, hanem mert minden férfi eredendően arra vágyik, hogy megölje az apját és lefeküdjön az anyjával. Szerintem, miután ezt kidolgozta, az jutott eszébe, hogy ez tulajdonképpen nyilvánvaló. Freud ezt a konfliktust Ödipusz-komplexusnak nevezte el, a görög tragédia hőséről, aki tényleg megölte az apját és elvette az anyját. De ez a vágy egyébként sem praktikus, mert még ha lenne is némi vonzalom, az anya azt mondaná: rendben, de csak ha előbb kitakarítod a szobádat. Freud úgy vélte, a homoszexualitás oka, hogy a gyerek megreked valamelyik korai fejlődési szakaszban. Ezzel egyrészt azt mondta, hogy a homoszexualitás a természetes ösvényről való letérés, ugyanakkor azt is, hogy az elme működésének következménye, tehát nincs értelme tiltani. A tudattalan vizsgálata közben valami olyasmire jött rá, ami az egész társadalmat érinti. Azt, hogy a nemiséget megtagadhatjuk vagy elnyomhatjuk, de nem törölhetjük el. Hiába szigorú a társadalom a tinédzser szexszel, vagy a homoszexualitással, vagy általában a szexszel kapcsolatban, a tudattalanunkban mindig is ott lesz, és a lehető legrosszabb módon fog előtörni. A szüleim például a meglehetősen prűd 30-as években nőttek fel, de később az apámnak lett egy olyan csavarhúzója, aminek az oldalán egy fürdőruhás nő képe volt. Azonban a fürdőruha tintából volt, és ha fejjel lefelé fordította, a tinta arrébb folyt, és az apám így csinált. És amikor átjött valamelyik barátja, mindketten ezt csinálták. Tehát a szigorú, puritán nevelés arra, hogy mindenki a Biblia elveinek megfelelően éljen, azt eredményezte, hogy az apám beindult egy szerszámtól. Szerintem, amikor lefeküdtünk, mindig kiosont a garázsba egy kicsit huncutkodni a vésővel. Jó estét, hölgyeim és uraim! Freud 1907-ben megalakította a Szerda Társaság nevű csoportot követőiből, mert szerdánként találkoztak. A követői bálványozták. Egyszer 3 órás előadást tartott a Patkány embernek nevezett férfiról, aki meg volt győződve arról, hogy a barátnőjét meg fogják enni a patkányok. Köszönöm szépen! De az előadás végén a közönsége addig könyörgött, hogy még 2 órán át beszélt. Úgy érezhette magát akár egy sztár. Ha valami újról akart beszélni, a régi rajongói mindig a patkányembert követelték. Néhányan meg közben az első sorban analizáltak.
Az elméletein sok kollégája felháborodott, többek közt régi barátja Breuer is, tehát Freud egyenként megszabadult tőlük. Egyre több kollégáját rakta ki a csoportból. Wilhelm Stekel egy a maszturbációról folytatott vita után került lapátra. Eduard Hitchman pedig dühösen ezt írta. Egyszer láttam, hogy Freudnak erekciója volt egy csinos nővel folytatott pszichoanalitikus beszélgetés után. Elég nagy szívás, ha egy pszichoanalitikus megpillantja egy másik pszichoanalitikus erekcióját. De volt valaki, akit Freud mindenkinél jobban tisztelt. Carl Jung. Jung számos levelet írt Freudnak, akire olyan mély benyomást tett, hogy az találkozni akart vele. Jung elmesélte Freudnak, milyen sokat tanult a svájci hadseregnél orvosként letöltött szolgálatából, mivel mintegy 500 péniszt kellett megvizsgálnia. A két analitikus összebarátkozott, amire Jung 1908-ban Freudnak írt levele a legjobb bizonyíték. Kinagyítottam a fotográfiáját. Lenyűgöző. Az ön iránt való hódolatom akár a vallásos imádat. Undorító és nevetséges a tagadhatatlan erotikus felhangok miatt. Jung néhány módszere azonban nagyon eltért Freudétól. Rendszeresen szervezett estélyeket, ahol ő és más orvosok pszichotikus páciensekkel keringőztek. Freudot felháborította, hogy néhányukkal viszonya is volt. Freud ezt mondta Jungnak egyik betegével kapcsolatban. Nagyon érdekes, amit megtudott erről a páciensről, de hogyan képes ennyi időt tölteni egy ilyen fantasztikusan csúnya nővel? Tehát Jung a pszichotikus betegeivel kavart, és Freud legfőbb ellenvetése az volt, hogy a fenébe Jung ennél jobbat is kaphatna. Várjon néhány hetet, hát ha befut Mariah Carey. Elkerülhetetlen volt, hogy végül teljesen összevesztek. Jungnak meggyőződése volt, hogy bár Freudnak igaza volt a tudattalan létezésével kapcsolatban, de a nemi vágyon kívül sok más erő is működik az elmében. Hitt a kollektív tudattalanban, ami az egész emberiséget összekötötte valahogy úgy, mint az internet, amelyet bárki megcsapolhat a megfelelő keresőprogrammal. A pszichoanalízis különböző ösvényeken haladt tovább, és a vita annyira személyessé vált, hogy Jung azt mondta. Freudnak pszichoszomatikus problémái vannak, és fél óránként vizelnie kell. Tehát a pszichoanalízis két alapító atyjának a vitája odáig fajult, hogy Jung azt mondta. Freud bepisilt. Freud így vágott vissza. Az ő tudatalattia nem úriemberhez méltó. Ez elég nagy sértés, ha belegondolunk, mert azt jelenti, hogy a legtöbb ember tudatalattia az anyjával való szexről szól, de az övé aztán tényleg mocskos. Freud számára mindez elég lehangoló lehetett, mert közeledett a 62. születésnapja, és biztos volt benne, hogy akkor meg fog halni. Ráadásul csak egy maroknyi követője maradt, akikkel egymás után veszett össze. Mellette volt még Ferenci, aki a tenger vibrálásán keresztül akart kapcsolatba lépni Freuddal. Valamint Wilhelm Reich, aki feltalált egy úgynevezett orgonenergia akkumulátort, amely szerinte koncentrálta az orgazmus energiáját, hogy meg lehessen változtatni az időjárást, de nem működött és börtönbe került. Győzelem a nézőink számára. Majd elkezdődött az első világháború. Freud mindig úgy hitte, hogy az embert azt különbözteti meg az állatoktól, hogy el tudja folytani a késztetéseit. A háborúban az emberiség lelkesen mészárolta önmagát, de ironikus módon ez elősegítette Freud munkáját. Mindegyik oldalon katonák 10 000-eit kellett hazaküldeni, mert megőrültek a lövészárokban. Ennek a problémának a jellemző megoldása a londoni dr. Louis Yee-től jött, aki az elektrosokk kezelést javasolta. Tehát, amikor egy 24 éves közlegény úgy tért vissza Franciaországból, hogy nem tudott beszélni, dr. Yee sokkolta a nyakát és a torkát, forró lemezeket tett a szájába, és cigarettát nyomott el a nyelvén, majd azt írta, hogy... A katona némileg depressziós lett. Végül egy bizonyos dr. William Brown rájött, hogy a rendkívüli mértékű vérontás hatására a katonák emlékei a tudattalanba temetődtek, ahonnan álmok formájában szivárogtak ki. Javulás csak akkor következett be, ha Freud nyomán beszéltek a traumáról. A harctéri idegsok nevű betegség bizonyíték volt Freudnak a tudattalanról szóló elméletére. Freud 1918. szeptemberében így írt. Úszom az elégedettségben, és megkönnyebbültem, hogy életem munkája megmarad a jövő számára is. Erről van szó. 15 millióan meghaltak, de megérte az áldozatot. Az pedig különösen jó hír volt Freudnak, hogy 63 évesen még mindig élt, holott azt hitte, addigra már halott lesz.
67 éves korában azonban rákot diagnosztizáltak az állkapcsában. Ennek ellenére továbbra is napi 20 szivart füstölt el, és amikor a fájdalomtól már nem tudta kinyitni a száját, kiékelte egy ruhacsipesszel. 1923-ban megjelent Én és ösztönén című értekezése, melyben azt fejtegeti, hogy túl azon, hogy az elménk tudatos és tudattalan részből áll, egymással konfliktusban lévő erők hajtják. Az ösztönén csak arra törekszik, hogy kielégítse természetes késztetéseit. Adj kaját, adj sört, adj nőt, üsd meg azt a fickót, nem tudom miért, csak üsd meg! Az én szintén kielégülést keres, de közben tekintettel van a külvilágra is. Megpróbálja az ösztönén követeléseit reális irányba terelni. Olyan, mintha azt mondaná neki, hogy mindannyian akarunk valamit, de okosan kell küzdened. Az a bajod, hogy ostoba vagy. Freud szerint van egy felettes én is, amely reagál az elképzelésekre, és eldönti, hogyan viselkedjünk. A felettes én felelős a lelkiismeretünkért. Ezért nem a törvények és hasonlók formálják elsősorban a viselkedésünket. Tegyük fel, hogy a gyilkosságot mától fogva nem büntetik. Attól még nem kezdenénk el legyilkolni a szomszédainkat csak azért, mert legális. Ideális esetben az ösztönén, az én és a felettes én képes egyensúlyban tartani a személyiségünket. Például, ha találkozunk valakivel, akivel régebben jókat lehetett nevetni, de most az összes bútora ABC sorrendben van a lakásban, mert így tudja, hogy mi hol van, akkor biztos, hogy a felettes énje túlzásba esett. Freud még 80 éves kora felett is dolgozott, de aztán megtörtént az a kellemetlenség, hogy a náci Németország megszállta Ausztriát. Egy darabig megpróbálta semmibe venni a nácikat és tovább élni ebben a házban, de végül néhány jó kapcsolatokkal rendelkező barátja segítségével az alig valamivel biztonságosabb Észak-Londonba menekült. Élete utolsó évében Freud ebben a Hampsteadi házban élt. 82 éves korában bekövetkezett haláláig átformálta a módot, ahogyan önmagunkra gondolunk. Freud ma része az életünknek, a reklámoknak, a művészetnek és az építészetnek. Nélküle nem tudnánk mit kezdeni a neurózissal. Csak ezt kell tennie! Például, ha valaki kényszeresen takarítana, elküldenénk egy takarítócéghez dolgozni. Az anorexiásoknak pedig csak ennyit tudnának mondani az orvosok. Kóstolta már a Tesco muszakát? Nagyon ízletes. Freud többet árult el az elménkről, mint korábban bárki, még ha a részletek egy kicsit zavarosak is voltak. De, mint a legtöbb zseni esetében, bármilyen bonyolultnak is tűntek az elméletei, valójában meglepően egyszerűek voltak. Akit kábítószer birtoklásán érünk. Ha Freudnak igaza van, és az elme valóban a saját szabályai szerint működik, semmilyen külső erő nem mondhatja meg, hogy milyen viselkedés erkölcstelen vagy helytelen. Az a csodás Freudban, hogy azt tanítja, csak akkor maradhatunk épelmélyűek, ha rádöbbenünk, hogy mindannyian totál dilisek vagyunk. Ha nyugtalanító szexuális természetű álmai vannak, keressen segítséget a www.open2.net internetes oldalon, ahol további részleteket találhat a sorozatban bemutatott nagy gondolkodókról.